Három legeredményesebb játékos eddig a bajnokságban, 18, 15 és 13 ponttal. A Szolnoknál Subotić, Solano és Csakarun 15, 15 és 14-es átlag. A sarokból érkezik Somogyitól egy tripla. Somogyi Ádám 14 meccsből 13-szor volt keke. Szépen áthozta a labdát Benke Szilárd. Somogyi. Az megint egy tiszta dobó helyzet, és neki is van önbizalma. Már a második tripláját dobja Somogyi Ádám. Még tartozom és adós vagyok, azaz, hogy Földházi Tamás, Papp Péter és Frányó Péter a mérkőzés játékvezetői. Kovács, ő is egy hármassal köszön be, és a 9-5-öt követően a belékkal fognak ülni a távoli dobásai. És a lepattanókat továbbra is jól szedik, akkor borzasztó nehéz lesz őket megverni. És egyelőre úgy néz ki, hogy nagyon jól dobnak ki. Perl. Nem ugrottak el a dobó cselére. Somogyi. Az igen. Háromból három. És hogyha ezt a szintos, hogy elől nagyon jól támadnak. Somogyi. Elképesztően játszik Somogyi. Barács. Nem tudja föltenni. Somogyi. Elképesztő. Négyből négy. Somogyinál a tripla mutató, és a nyolcadik tripla különbség. Hát, ha ezt valaki mondja, hogy azt a 20 pontos differenciát gyakorlatilag egy negyed alatt el tudja tüntetni a Szolnok, akkor azért azt nem biztos, hogy elhittem volna, már pedig ez a helyzet. Már 21-et, és még hol a vége ennek a negyednek? Van 2-40 belőle. Somogyi, Keller, azt ő bedobja. A fatás megvolt, a kosár nem. Pedig minden adott volt hozzá. Somogyi! Ő is dobhat kettőt. Somogyi kezét. Viszont Somogyi meg a 14 pontját egyébként még az első fél időben szerezte. És abból is 11-et az első negyed. Perl át a másik oldalra, Somogyi bedobja. Kritikus pillanatban, de még mindig héttel a Falkó vezet. Somogyi, gyönyörű betörés, és be is tudja dobni Somogyi. Egészen extra, amit ma játszik a magyar válogatott játékos. Az én számításaim szerint sok, amivel jelen pillanatban vezet a Falkó. Somogyi. Benke tisztán, dobócsel, kicsit közelebb is jön, és ezt is bedobja Benke Szilárd, aki most már... Somogyi megint. Benke, és zsákol is egyet a végére. Benke Szilárd 21 pontos,